A legutóbbi fordulóban 22. bajnoki győzelmét szerezte meg a Hübner Nyíregyháza Blue Sharks, és ezzel együtt matematikailag is biztossá vált, hogy a kékcápák nyerték meg az alapszakaszt az NB1-B piros csoportjában. A nyíregyháziak formáját és eredményét látva egy ideje már biztosnak tűnt a szakaszgyőzelem, és végül eddig mindössze egy vereséget szenvedve érték el a fontos részeredményt Mohácsi Mátéék. Nagyon úgy állt a dolog az utóbbi fordulókban, hogy ezt már csak mi ronthatjuk el, de így azt tudom mondani, hogy a második részt teljesítettük, a második siker megvan, hiszen a Hepkupa győzelem után az alapszakasz sikerült az első helyen zárnunk. Így is terveztük, de oda kell figyelni a következő három mérkőzésre, mert szeretnénk jó formában folytatni a bajnokságot a rájátszásban. Pénteken a 14-9-es mérleggel 6. helyen álló Mac érkezik a Continental Arénába. A vendégeknél már több korábban sérült játékos is pályára léphet, így nem számíthatnak könnyű meccsre a nyíregyháziak. Nem gondolom azt, hogy túlzottan azért megnyugodnánk, mert a csapatunk nem lett attól gyengébb, hogy elértük az alapszakasz győzelmet, tehát én azt gondolom, hogy ha nem is nagy teherrel a hátunkon, de azért válunkon, de azért azt gondolom, hogy mi leszünk ennek a mérkőzésnek az esélyesei. Viszont a Mac is tényleg már gyakorlatilag top csapat kategóriába tartozik, felépültek a koronavírusból, többen náluk, illetve sérültek is visszatértek hozzájuk. Úgyhogy én most első körben azt mondanám, hogy utánunk a második, harmadik legerősebb csapat a ligában, úgyhogy biztosan nem lesz könnyű mérkőzés. Mohácsi Máté szerint még jócskán van potenciál a csapatban, mivel a legfontosabb meccsek a rájátszásban várnak a cápákra, szükség is lesz arra, hogy tovább javítsák formájukat. Javulni mindig lehet, illetve hát Mohácsi Máté sérülésével azért egy kicsit a szerkezetünk is átalakul, úgyhogy szerintem ezeken a mérkőzéseken a következő hárman mindenképp arra kell készülni, hogyha mi van, hogyha klasszikus ötös nélkül kell játszanunk. Úgyhogy ezt is ki fogjuk próbálni szerintem, illetve több olyan variációt, amit majd a rájátszásban tudunk hasznosítani. Úgyhogy azt gondolom, hogy pont jól jön ez a három meccs, fel lehet készülni rendesen a playoffra. A Nyíregyháza MAFSZ zárt kapus mérkőzés pénteken 17 órakor kezdődik a Continental Arénában, a Kölcsei Televízió nézői pedig szombaton 21 órától láthatják a találkozót. A forduló további párosítása a következő: MTK Elite Basket TF Budapest, NKO Pécs Budapesti Honvéd, Vasas Akadémia MEAFSZ Miskolc, PVSK2 Nagykőrös, Baja Salgótarján és BKG Prima Akadémia Veszprém.